Sok szeretettel köszöntelek titeket legújabb videónkban. Csillik Szilviával, a Magyar Reptartókat Segítő Egyesület elnökével fogok most beszélgetni. Köszönjük, Szilvi, hogy elvállaltad a felkérésünket. Mesélj kérlek, miért alakult meg az egyesületetek? Sziasztok, én is szeretettel köszöntök mindenkit. Hát az egyesületünk elsősorban azért alakult meg, hogy a kiskutyavállalókat, vagy hát a kölyök kutyavásárlókat segítse. Továbbá felhívja a tenyésztők figyelmét a szűrések fontosságára, a fajta specifikus betegségek megelőzésére. Tehát ez a fő szempont, ami miatt mi megalakultunk. Ha jól tudom, a kavalierek hoztak össze titeket. Csak kavalieres kisgazdajelöltek fordulhatnak hozzátok, vagy bármelyik másik fajta? Természetesen bármelyik másik fajta gazdajelöltje is megkereshetnek bennünket. Hát valóban a kavalierek hoztak bennünket össze, a kavalierek betegségei, és ezek miatt gondolkodtunk el azon, hogy kellene egy egyesület, és segíteni azokat, akik még tényleg előtte állnak egy ilyen nagy kalandnak. Hát ez egy csodálatos nagy kaland. Mesélsz egy kicsit a kavalierekről, mert én már Leóval találkoztam, és ő írtó cuki. Hát igen, tehát Leó egy szeretett gombóc. Hát a kavalierek, ahogy én szoktam mondani, a világ legszerethetőbb, legcukibb, valóban legcukibb családbarát kutyusai, tehát szerintem legalábbis én nem tudok másikat, de elfogult vagyok, amelyik még ennyire szerethető lenne. Hát ők igazi kanapékkutyák, nagyon-nagyon régmúltra tekint vissza a fajtának a története, tehát már azért a 18. században biztos, hogy voltak. Ezeket festményeken meg tudjuk, tehát hogy utána tudunk járni, és ott is már azt láttuk, hogy kanapékutyák, tehát vagy a trón közelébe, vagy az asztalnál ülve, vagy ágyon fekve, de biztos, hogy ők ott vannak, ők nem érzik jól magukat, ha nincsenek ember közelében. Tehát ők egy társasági kutyák, tényleg a kisgyerektől az idős emberi mindenki mellé valók vagy ajánlottak. Mert tehát egyszerűen olyan szinten tudnak alkalmazkodni, hogy tehát felveszik a család ritmusát. Hogyha ez a család sportosabb, akkor ők is sportosabbak. Ha a család egy ilyen nyugodtabb, akkor ők is nyugodtak. Tehát tényleg, tehát én elfogult vagyok. Említetted, hogy a kavalierek betegségei hoztak igazából titeket össze. Erről tudnál nekem egy kicsit mesélni, hogy milyen fajta specifikus betegségek vannak, hányféle, esetleg nálatok tapasztalhatóak-e ilyenek? Hát nálunk igen, tehát nálunk mind a két kutyus beteg, mindkét kutyus arany koszorús mestertenyésztőtől van, tehát nem szaporítótól vettük őket, nem menhelyről hoztuk ki annak tudatában, hogy betegek, hanem ők kölyökkorúba kerültek hozzánk. Hát én ideig mindig azt mondtam, hogy 20 fajta betegség van, most már a hollandok szerint 36 betegsége van a kavaliernek. Hát ami a legsűrűbben előfordul, ez a szívbetegség, tehát ez most már tehát 20-szor nagyobb a kavaliereknél, tehát a kavalierek érintettsége, akkor a száraz szem, ugye az epilepsziáról való hajlam is, mozgásszervi betegségek, és hát van ez a Chiari malformáció és sziringomélia, ami miatt ugye a hollandok és a norvégok most már szigorították a tenyésztést. Hát nálunk az érintettség úgy van, hogy Angie-nek ez a Chiari malformáció és sziringoméliája van, és most már süket is. Leónak pedig van ez a szárazszem betegség, cukorbeteg, most már meg is vakult, és hát ahogy az állatorvos szokta mondani, kavalier szíve van, tehát
hát így is úgy is kavalier szíve van, tehát egy óriási szíve van, ami szerethető, de közben sajnos a fajtára jellemző betegsége is van, és a szeménél is ezt mondta a szemészorvos, hogy hát ez bizony egy kavalier szem, tehát hogy ez a betegség a kavaliereknél sűrűbben fordul elő, úgyhogy nálunk úgy kijutott mindkét kutyusnak a fajta specifikus betegségekből. És ezeket ilyen gyógyszeres kezelés, vagy műtét, vagy mondjuk ez nálatok hogy néz ki? Hát nálunk ez úgy néz ki, hogy gyógyszeres kezelés. Ennek a Chiari malformációnak van műtéti megoldása, de a tapasztalatok alapján még olyan, nem azt mondom, hogy nem hoz sikert, de tehát szerintem függ attól is, hogy milyen állapotban van a kutyus. Mi úgy döntöttünk, hogy mi nem műtetjük meg. Nálunk gyógyszeresen van a szinten tartás, vagy az állapot tartása. Hát mi nagyon sok, vagy hát ők nagyon sok gyógyszert szednek, megmutatom. Jó, ha gondolod. Ide hoztam én mindent, hogy tudva, az igen. Tudva, hogy erről lesz szó. Igen, tehát itt vannak különböző epilepsia gyógyszerek, ez pont a Leónak a szívgyógyszere. Ugye nyilván próbálunk táplálékkiegészítőkkel, vagy ilyen egyéb gyógyszerekkel is még segíteni. Ez a kaninzulin, ugye ez a cukorbetegségre van, de hát ez a legtöbb a NG betegségére van. Ugye van fájdalomcsillapító közte, és hát itt meg tudom mutatni, hogy egy nap ők mennyi gyógyszert szednek, naponta kétszer gyógyszerezzük őket. És ez azt jelenti, hogy reggel 7-kor és este 7-kor, mert ugye az inzulinnál nincs az, hogy én most 8-ig szeretnék aludni, vagy egyéb más, hanem hogyha úgy álltunk be, hogy mi reggel 7-kor inzulinozunk, akkor cukormérés van, és az inzulin beadása. Tehát az, hogy valakinek beteg kavalierje, vagy teljesen mindegy, tehát beteg kutyusa van, ez azt jelenti, hogy ez egy állandó kötöttség. És ez a kupac itt körülbelül mekkora összeg? Hát így, hogy ez a kupac mekkora összeg, ezt nem tudom, azt viszont tudom, hogy mennyit költünk rájuk. Havonta akkor mennyit költetek tehát ez a rá? 100-120 ezer forint. Hát ugye vannak a gyógyszerek, hát most abból indulunk ki, hogy egy ilyen inzulin 11-2 ezer forint, attól függ, hogy hol veszem. Ugye, vagy ez a Maloxidil mondjuk 18, vagy ez a Vetmedin is olyan 21 néhány ezer forint. De ugye ahhoz, hogy mondjuk Leó cukorbeteg, ehhez ugye már van egy speciális étrend is. És akkor meg ez mellé jönnek a féreghajtók, az egyéb más, tehát ebben nincs benne az, hogy én most vérvételre viszem, hogy kontrollra viszem, tehát ezek egy külön kiadások, ez az alap, amit... És akkor arra jönnek még rá, mondjuk, hogyha esetleg szükséges egy orvosi vizsgálat. Hát igen, mondjuk ugye, ha csak abból indulunk ki, hogy mondjuk spánielfüle van, gyulladásra hajlamos, tehát hogy... Így magától? Tehát, hogy semmi az, hogy belemegy valami, mert hogy hát igazából én nekem, tehát ahogy nekem mondták, ez egy lógófülű. Tehát ugye tehát nyáron mondjuk, hogy bepállik, nem jól szárad ki, stb. Tehát ez még azért előfordul. Jól van. Köszönöm szépen. Mostanában kerestek meg titeket beteg kavalierekkel kapcsolatban? És ha igen, akkor milyen tanácsokat tudtok nekik adni? Hát folyamatosan jönnek a megkeresések. Ez valószínű annak az ütemében, hogy születnek a kiskölykök. És tehát, hogy mit tudunk tanácsolni vagy javasolni, hát ha már aláírták a szerződést, akkor nagyon semmit. Tehát a szerződéseknek a megfogalmazása az már nem sok, tehát nem ad sok mozgásteret nekünk. Amikkel mostanában megkerestek, hát ugye sajnos egyre több kutyusról derül ki, hogy ez a Chiari malformáció és Syringomélia betegsége van. Úgyhogy ugyanabból a tenyészetből jönnek sajnos ezek a kutyusok. Akkor most lett egy új kennel vagy tenyészet,
ahonnan mozgásszervi megbetegedésekkel kerestek meg minket. Hát van olyan, ami, tehát hogy dupla áron vett tenyésztésre szánt kutyáról derült ki, hogy patella és csípő problémája van, és így már ugye tenyésztésből kizárandó, és tehát a vásárló az tenyésztés céljából vette a kutyust. Itt mondjuk a tenyésztő kárpótlási ajánlata az volt, hogy egy másik kutyát ad féláron. A másik pedig az orvosi vizsgálatnál szembesült azzal, hogy a kutyusnak az alsó állkapcsa rövidebb, mint a felső. Erre a tenyésztőnek az volt a válasz, hogy az ő orvos ezt nem vette észre. Tehát ezek olyan dolgok, akkor van olyan kutyus is, akiről kiderült, hogy egy 2 éves kutyusunk van, akinél mindkét lábon patella probléma volt, a jobb oldalon már műtét is, és most úgy néz ki, hogy tehát egy csípő problémája is lesz. Itt a tenyésztő nem válaszol állítólag, tehát a gazdi azt mondja, hogy neki a tenyésztő már nem válaszol a megkeresésekre. A legtöbb esetben az van, hogy a tenyésztő felajánlja, hogy visszavásárolja a kutyust. Azt kell megérteni, hogy a kutya az nem egy tárgy. Tehát hiába van ez benne a szerződésben, meg ez a szerződés hiába felel meg a jelenlegi jogszabályoknak. Tehát nem egy cipő, amit visszaviszek a boltba, mert nem lett jó a lábamra, vagy kilukadt a talpa. Tehát itt a gazdik már mondjuk heteket, hónapokat várnak egy kutyusra, tehát nem akarja visszavinni. Szerintem ezt a tenyésztők nagyon jól tudják. Tehát olyan, mintha egy picit ezzel úgy vissza is élnének. Úgyhogy a megkeresések sajnos már későn jönnek. Ha egy picit előbb találkoznánk a kölyökvásárlás előtt állókkal, akkor az Egyesület ügyvédjei átolvasnák a szerződést, és mondanák, hogy mire kell figyelni. Tehát ilyenkor már nem nagyon tudunk mi segíteni. És mit javasolsz, hol tudnak tájékozódni, hogy megtudják, hogy esetleg milyen betegségekre számíthatnak? A Cavaliereknél a cavalierspaniel.hu oldalon ott föl vannak sorolva a gyakrabban előforduló betegségek. A többi esetben én úgy gondolom, hogy ha az Egyesület tagjait megkeresik, tehát az Egyesületnek van Facebook oldala, ha az Egyesület tagjait megkeresik, akkor fognak segíteni, tehát a fajtától függetlenül. Mit javasolsz azoknak, akik most akarnak kavaliert venni? Vagy kavalier vásárlás előtt állnak, vagy gondolkodnak? Mi a teendő? Mit nézzenek meg? Kit kérdezzenek meg? Merre induljanak? Igen, hát én először is most már azt mondom, hogy fogadjanak örökbe. A második, hogy tájékozódjanak és legyenek nagyon-nagyon türelmesek. Hogyha már tényleg eldöntötték, akkor kalkulálják be azt is, hogyha nehezebb anyagilag, akkor is a kiskutya velük lesz, jó esetben legalább 12 évig. Ami még fontos, hogy nézzenek meg több tenyészetet. Tehát, hogy az, hogy most itt a Facebook csoportokban én látom folyamatosan, hogy innen van, onnan van, kit javasoltok, kihez menjünk, stb. Oké, el lehet menni, meg lehet nézni. Tájékozódjanak a honlapokon is, tehát a tenyésztők honlapjain. Ott mondjuk ne lőjenek be annak mindig, amit látnak. Mert én is látom a honlapokat, látom a tenyésztők honlapjait, és látom, hogy kiírják, hogy milyen szűréseik vannak a kutyusoknak. Na most valóban, tehát én elhiszem, hogy ezek a szűrések megtörténtek, nem mindegy, hogy mikor. Mondanál erre egy példát? Például ez a Chiari malformáció, ugye nekem ez a veszőparipám. Ezt mondjuk, ha 1 éves kor körül csinálnak egy MR vizsgálatot, tehát nem fogja kimutatni magát a betegséget. Tehát ezt olyan 2,5-3 éves kor körül, ha már csinálják, akkor az már egy valós képet fog mutatni. Mutatok egy tesztet, hogy sikerül. Na, ezt szoktuk mondani a gazdiknak, hogyha egy kicsit a kutyust
Tehát mondjuk egy szukát itt a nyakszírtnél elkezdik így vakargatni, akkor azért egy ilyen tünetet tud produkálni. Én nem azt mondom, hogy rögbiztos, hogy problémája van, de azért ez egy... Intőjel. Igen, igen. Mert ugye ez az a fantomvakarózás, amiről beszéltünk. Akkor a szív betegségek is, azok is később alakulnak ki. Tehát az is, hogyha most 1-2 éves korban itt van egy szívótrahang, hát oké, van, tehát hogy ez így megvan, akkor a szemszűrés, tehát erre is érdemes figyelni. Ezeket egyébként, tehát mindig szoktam mondani, hogy kérjék el ezeket a dokumentációkat, nyilván azon rajta van, hogy mennyi idős a kutyus, amikor végezték a szűrővizsgálatot, meg megtalálják a származási lapon, amit ugye törzskönyvnek szoktak nevezni. Most ezen a származási lapon, vagy igazoláson a kutyus neve alatt, tehát a tenyészszülők neve alatt szépen ott van, hogy tehát ott vannak az eredményeik, hogyha valami versenyen részt vettek, és akkor rövidítésekkel ott van, hogy milyen szűrései vannak a szülőknek. Ez egy 5 generációs, azt hiszem, ha jól tudom, 5 generációs maga ez a lap, ezt mindenképp érdemes elkérni. Azt is szoktam mondani, hogy ne gyerekkel menjenek az első ilyen kutyus látogatásra, mert a gyerek a természeténél fogva nyilván azonnal bele fog szeretni az összes kölyökbe, amelyik a legjobban csóvál és legcukibb, az már kell is neki, és haza is akarja vinni. Tehát, hogy ez azért elég veszélyes. Nézzék meg az anyát. Az apa nem mindig van ugye ott, mert fedeztetés van, stb. De hogy az anya milyen körülmények között él, hogy szocializálódott, azt azért érdemes megnézni. Tehát ne elégedjenek meg azzal, hogy a tenyésztő kihoz 3 kutyust, és azt mondja, ez a 3 maradt, kell, nem kell, itt van. Tehát, hogy nézzük meg, hogy hol élnek a kutyusok, tehát, hogy, mert most lehet, hogy azt mondja, hogy bent a szobában velünk él, és közben kiderül, hogy valahol a pincébe, a szuterénbe, a sufniba vannak. Tehát, hogy ez azért a tenyésztőknél is előfordulhat. Úgyhogy ezt mindenképp, hát annak se dőljünk be, hogyha azt mondja a tenyésztő, hogy hát most van ez a kutyus, és hogyha nem viszik el, nem foglalózzák le, akkor ez már nem lesz. Tehát ezeket így nem, tehát ezek nagyon jó üzleti fogások, de ezeknek nem szabad bedőlni. Tehát ami a legfontosabb, hogy a szűrési eredményeket kérjék el, ezeket az orvosi igazolásokat. Ha valamiben nem biztosak, segítünk. Ezek a rövidítések, amik a fajtabetegségeknél vannak, ezek például a honlapon megtalálhatók, tehát le is van írva, hogy melyik betegségnek, mik a tünetei, mik a vele járói, tehát hogyha nagyon szeretnének tényleg tájékozódni, és tudatosan akarnak kavaliert venni, akkor ott tényleg minden információt megtalálnak. A szerződést olvassák el. Tehát azt, hogy tehát én tudom nagyon jól, hogy ki az a jogász, aki megírta ezt a szerződést, tisztában vagyok vele, nagyon jól meg van fogalmazva, tényleg, tehát, hogy profi, de benne vannak a természetes, hogy is van, kockázati tényezők között a fajta specifikus betegségek rövidítve, tehát a rövidítései. Na most én biztos vagyok benne, hogyha egy gazdi előtt ott van, vagy gazdi előtt a szerződés, és a kölyök meg a kezébe, ölébe itt-ott, akkor így át fogja futni, és azt mondja, hogy jó, oké, hol kell aláírni, menjünk már. És alá fogja azt írni, hogy igen, természetes kockázati tényező, hogy ezek a betegségek, amire mondjuk lehet, hogy nem szűretett a tenyésztő, hát ezek elő fognak fordulni. És utána jönnek hozzánk, hogy na és akkor előfordult. Tehát, hogy ezt tessék megnézni, én mondjuk tehát a mostani tudásom szerint nem írnék alá ilyen szerződést. És
Számomra az a döbbenetes, hogy okos tanult emberek, annak ellenére, hogy elmondjuk, hogy mik a buktatói, látjuk, hogy megveszik ezeket a kutyusokat, és aláírják ezeket a szerződéseket. Ennek ellenére, de hát ez van. És ezek fényében szerinted akkor be kellene Magyarországon is tiltani a Cavalier tenyésztést? Vagy esetleg van más ötlet? Hát, amikor először hallottam erről, hogy betiltják a cavalierek tenyésztését, akkor én nagyon-nagyon örültem neki. És azt mondtam, hogy hát végre valakik megmerik ezt lépni. Közben el kell azon gondolkodni, hogy bármi, amit tiltanak, az egy nagyon-nagyon érdekes dolog onnantól kezdve a szaporítóknak. És még talán a vásárlónak is. Hogy nem csak a szaporítónak, hanem mert nyilván, ha nincs kereslet, akkor nincs kínálat sem. És akkor már inkább én azt mondom, hogy nem betiltani kell, hanem a tenyésztését szabályozni. Tehát elmondani, tehát hogy a szűrések meglegyenek, és csökkentsük a fajta specifikus betegségek kockázatát. Tehát az, hogy teljesen betiltani, ez nem célra vezető, mert tényleg a szaporítók tért fognak nyerni. Mit javasolsz a tenyésztőknek, a jogalkotóknak és a vásárlás előtt álló gazdiknak? Hát a jogalkotóknak először is azt javaslom, vagy hát jó lenne most már végre elérni azt, hogy az állatok, köztük nyilván a kutyák is kerüljenek ki a dolog kategóriából, mert ez tényleg nagy visszaélésre ad lehetőséget, hogy a garanciába, az egyéves garanciába vissza lehet a kutyusokat vinni. Tehát ez szerintem egy nagyon nagy lehetőség a tenyésztőknek, és veszteség a gazdiknak. Amit még én szeretnék elérni, az, hogy legyen egy, mondhatni, egységes szerződés. Tehát, hogy amit nem faj, tehát oké, lehet, hogy fajtánként is meg lehetne alkotni, de egy olyan szerződés, ami a gazdit is védi, és nem ad visszaélésre okot vagy lehetőséget. A tenyésztők, ők tudom, hogy engem nem szeretnek, tehát nagyon sok Cavalier csoportból már ki vagyok tiltva. Ha az ő oldalukat nézem, akkor azt mondom, hogy oké, érthető, mert zsebben nyúló az, amit én képviselek. Viszont én úgy gondolom, hogy nálunk Angie azért lett beteg, meg Leo is, de Angie-nek ígértem meg, hogy én mindent el fogok a fajta érdekében követni. És hogyha az, hogy én a tenyésztőkkel szembe kell, hogy menjek, akkor szembe fogok velük menni, és azt szeretném tőlük kérni, hogy azokat a tenyésztőket, akik rombolják magát a fajtát, vagy a fajta hírnevét, vagy akár az ő munkájukat is, azokat hát vessék ki maguk közül, tehát, hogy, és próbálják megtisztítani ezt a dolgot. Tehát én nem hiszem el, hogy ma Magyarországon még mindig az a Cavalier kerülhet tenyésztésbe, akinek a patellája, tehát a tért kalácsa rendben van. Tehát amikor az állatorvosi egyetemen tanítják azt, hogy Cavalier az egy szívbeteg kutya, amikor beszélnek arról, hogy milyen szembetegsége van, vagy ugye a norvégok, hollandok fölkapták ezt a Chiari malformáció és sziringoméliát, és mi még mindig itthon annyit teszünk, hogy hát fizikálisan megvizsgáljuk a tértkalácsát, és ha jó, akkor tenyészthető. Tehát, hogy legyen már arra igény a Fajta Klubnál, a tenyésztőknél, hogy ezt a dolgot komolyabban veszik.
mert tudom, hogy vannak olyan tenyésztők, akik tényleg becsülettel végigjárják és kivizsgáltatják a kutyusaikat, de bizony van olyan tenyésztő, aki azt mondja, hogy ja, hát csak erre van szükség, tehát innentől kezdve tenyészthetem. Tehát, hogy én azt szeretném igazából elérni, hogy a tenyésztők, akik tényleg komolyan gondolják, hogy ez a fajta fontos, és itthon még lehet mondjuk vele valamit kezdeni, akkor ők fogjanak össze, és igenis, hogy egymást akár támogatva is, a többieket, akik nem közéjük való, azokat nem tudom, vagy ki kell rakni a fajtaklub, nem tudom, hogy működik az ő rendszerük, de én nem gondolom, hogy ez így helyes, ahogy jelen pillanatban ma a kavalierek tenyésztése folyik. Hát a gazdik felé ugyanaz, amit már elmondtam, hogy legyenek nagyon türelmesek, körültekintőek. Most nemrég egy nagyon kedves gazdi mondta nekem azt, ő egy hosszabb betegség után vesztette el a kutyusát, hogy jelen pillanatban egy orosz rulett az, ami ma Magyarországon a kavalierek tenyésztésével folyik, és az a helyzet, hogy egyet is értek vele. Tehát a gazdik tájékozódjanak, és utána próbáljanak meg a lehető legkisebb kockázattal kölyökkutyust venni maguknak. Ha jól emlékszem, jó múltkorjában írtál egy nyilvános levelet a MEOS-nek egy interjú kapcsán. Tudnál esetleg erről nekem mondani pár szót, illetve hogy kaptatok választ, és hogyha igen, akkor mi volt az? Hát röviden választ nem kaptunk. A nyilvános levél az, hát most már közel egy éve ment ki. Annak kapcsán, hogy az RTL Klubban a MEOS képviselője nyilatkozott a Hollandiába és Norvégiába betiltott fajtákkal kapcsolatosan, és tehát a képviselő ott olyan kijelentéseket tett, amik miatt felmerültek bennünk kérdések, és ezekre a kérdésekre szerettünk volna választ kapni. Most idézek akkor belőle, mert ugye biztos többen nem tudják, hogy miről is van szó. Tehát a hölgy azt mondta, hogy ezek a kutyák, ahogy hallottuk is, számos genetikai hátránnyal és betegséggel küzdenek. Nyilván a hollandoknál ez egy erős állami szerepvállalás volt, hogy ők azt mondták, ha az ember maga nem hajlandó ezeket figyelemben venni és betartani, akkor ők ezt törvényekkel fogják kikényszeríteni. Beteg kutyákkal egyébként is a hatályos törvények szerint tilos törzskönyvesztetni, tenyészteni és szaporítani. Tehát ez idézet a hölgytől. A mi kérdésünk az volt, hogy honnan tudja a MEOS, hogy a törzskönyv igényt benyújtó tenyésztő kutyája egészséges. Milyen gyakran vannak ma Magyarországon független szakemberek bevonásával alomellenőrzések? Amennyiben Norvégia és Hollandia példáját nézzük, akkor a két ország nagyon komolyan szabályozza a Cavalier King Charles Spaniel tenyésztését. Ma Magyarországon a tenyésztéshez, a tenyészszemléhez elég a patella fizikai vizsgálata, holott minimum 20 fajta specifikus betegséggel rendelkezik ez a fajta. És ez csak egy a számtalan ma Magyarországon tenyésztett fajták közül. Na most itt több kérdés is felmerülhetne bennünk, például az, hogy itt mondjuk a hölgy ugye azt mondja, hogy beteg kutyusokkal nem lehet tehát a hatályos törvények szerint, tehát nem lehet törzskönyvben meg tenyészteni, meg szaporítani. Tehát mindaddig, amíg mondjuk egy Cavalier King Charles Spanielnek a patelláját nézegetjük, addig a Cavalier King Charles Spaniel lehet szívbeteg, lehet akár ez a Chiari malformációja, stb. Tehát mindaddig, amíg nem követünk el mindent annak érdekében, hogy ez egy rendszerben legyen, tehát egy akkreditált szakemberekből álló labor vizsgálja a tenyészkutyákat, és ezek a kutyusok nincsenek regisztrálva, és ezek a regisztrációk és vizsgálatok nem nyomon követhetők, addig nem mondhatjuk ki, hogy ma Magyarországon egészséges kutyák kerülnek tenyésztésre.
Tehát legalábbis nyilván azok a tenyésztők, akik mindent elkövetnek az ügy érdekében, és az most mindegy, hogy Cavaliere vagy másfajta, ők most megdöbbennek és azt mondják, hogy dehogy nem, mert én igen, rendben van, de én például, ha én akarok bármilyen kutyust venni, én ennek hol tudok utána nézni. Tehát nem tudok, tehát nincs ilyen. Tehát akkor szerinted kellene mondjuk egy nyilvántartás. Hogy nyilvános nyilvántartás, ahol ezek fel vannak vezetve, és utána keresik. És ami még szerintem nagyon fontos, hogy tehát ezeknek az orvosoknak ne legyen kötődésük a tenyésztőhöz. Tehát teljesen függetlenek legyenek. Igen. Abszolút. Igen. Igen, tehát ne lehessenek befolyásolhatók, stb. Tehát azért mondok egy példát. Jó, oké. Ami miatt bennünk felmerült ez, hogy független legyen ez a dolog. Az egyik Cavalier gazdi bejelentést tett az egy tenyésztővel kapcsolatban, ez a tenyésztő ki lett vizsgálva, a vizsgálat eredményeit a tenyésztő nyilvánosan kitette egy Facebook csoportba, amin rajta volt, hogy mindent rendben találtak nála. Hát ami döbbenetes volt, hogy a hatósági állatorvos, aki vizsgálta, az a kennelnek az orvosa. Tehát ez felvet néhány kérdést. Felvethet igen néhány kérdést, és mennyire volt így pártatlan, ugye? Igen. Igen. Az a helyzet, hogy utána mi még próbáltunk az Egyesület szintjén is segíteni, tehát utána járni ennek a dolognak, de a föntebbi szerveknél is azt kaptuk, hogy igazából ebben nincs semmi kivetnivaló. Úgyhogy... Tehát akkor ő szerintük ez rendben igen, van. tehát ez rendben van, hogy az vizsgálja mondjuk a kennelt, aki az orvosa is a kennelnek. Vagy volt orvosa, tehát most... Igen. Úgyhogy... Tehát akkor úgy gondolod, hogy ezen mindenképpen kellene változtatni, hát, és igen. sokkal szigorúbban kellene ezt venni. Igen. Figyelj, hogyha csak abból indulunk ki, hogy mennyire drágák ma Magyarországon mondjuk a divat fajták, mondjuk a Cavalier King Charles Spaniel is azért egy divat. Mennyi egy Cavalier mostanában? Hát 1500-2000 euró. Tehát itt már nem nagyon beszélgettünk forintokról. Már euróban mérik. Igen, igen. Tehát nyilván attól függ, hogy milyen eredményei vannak a szülőknek, stb. Úgyhogy igen. Tehát ez egy drága... Tehát innentől én úgy gondolom, hogy az, aki ennyi pénzt áldoz egy ilyen kutyusra, megérdemli azt, hogy maga a szűrővizsgálatok, a szűrések, és minden rendben legyen, és a lehető legkisebb kockázattal tudjon venni. Tehát annak ellenére, hogy tényleg a gazdi nagyon jól mondta itt nekem, hogy ez egy orosz rulett, Cavaliert venni ma Magyarországon, nem csak Magyarországon, tehát azért szerte a világon most már elég érintett a fajta betegségekben. Hát ha a holland statisztikát nézzük, akkor a második legbetegebb fajta a Cavalier. Melyik az első? Ez most jó kérdés, a Golden is ott van most már az elején. Igen, Golden Retrieverek is ott vannak. Már ők is sereghajtók. Hűha. Hát ezek nagyon szép kilátások. További sok sikert kívánok az Egyesület működéséhez, és nagyon szépen köszönjük, hogy elvállaltad az interjút. Köszönöm szépen én is. Remélem legközelebb valami vidámabb témával. Remélem. Vagy eredményekkel. Igyekezni fogunk. Köszönjük szépen. Köszönöm. Köszönjük nektek is, hogy megtekintettétek a videónkat. Ha még eddig nem iratkoztatok fel, akkor kérem, tegyétek meg. Köszönjük szépen még egyszer. Sziasztok!